Sok szeretettel köszöntök mindenkit eme rövid tesztvideóban, melyben arról lesz szó, hogy az általam beszerzett külső mikrofonok miként funkcionálnak, milyen hangjuk van. Ha van kedved, akkor tarts velem! Az első delikvens mi is lehetne más, mint az Osmo Plus-ba gyárilag beépített mikrofon, aminek hát a hangja nem túl zajmentes, mert hogy mindent, ami a géptestben zajlik, bizony felvesz, a külső hangokkal egyetembe egy elég érdekes mixtúrát alkotva így. A következő delikvens pedig a hozzá kapható mikrofon, ami 50-es hangerőre van föltolva és bele van csúsztatva a mikrofon bemenetébe, tehát a hangja az így szól. A következő delikvens pedig az iRig típusjelzésű lavalier, azaz csiptetős mikrofon. Ha jól tudom, akkor az IK Multimédia olasz gyártótól származik. Mint halljátok, a hangja egész tűrhető és tiszta. Hogy miért van lefelé fordítva? Hát az egy jó kérdés, sok helyen láttam már, és úgy tűnik, hogy így lehet úgy fölszedni, vagy összeszedni a hangot, hogy ne puffogjon, ne csattogjon, a számból kiáramló szél se zavarja meg a membránt túlzottan. Persze az lehet, hogy ezzel együtt, hogy lefelé van fordítva, bizony összeszed némi háttérzajt, mint például a széknyekergést, vagy a háttérben futó számítógép szélzaját. Ha tetszett a videó, akkor nyomj egy likét, ha nem, akkor egy lükét, de ettől függetlenül én tovább csinálom, amit szeretek, azaz videózok. Köszönöm a figyelmet, további szép napot kívánok, sziasztok!